Beköszöntött a tavasz. A fák kirügyeznek, a parkok megtelnek emberekkel, minden zöldbe és virágba borul, feléled az addig téli álmot alvó város. Fiatalok, párok, gyermekes családok mind a szabadba vágyakoznak, hogy újra érezzék a nap simogató sugarait, kiszabadulva az otthon falai közül. Még az állatok is vidámabban játszanak a jó időben. Nagy az élet a játszótereken is. Gyermeknevetéstől zajos a környék. Szinte nem is lehet üres játékot találni a Városligetben, minden gyerek megtalálja magának a számára tökéletes elfoglaltságot. A régi barátok is szívesebben találkoznak a szabadban, most, hogy újra itt van a tavasz, amelyre mindenki várt. Számtalan lehetőség kínálkozik a szabadidő eltöltésére. Lehet ücsörögni akár a fűben, vagy nézni, ahogy békésen úsznak a vadkacsák a tavon. A tömegközlekedés helyett sokan választják most a sétát. Újra szezonja van a kerékpározásnak, mely rendkívül jótékony az egészségre. A tavaszi városképből természetesen nem hiányozhatnak a tereken gördeszkázó fiatalok, a kutyáikkal játszó emberek és a foci leendő óriásai sem.